Sziasztok! Én Alex vagyok, és döntsétek el, melyik a legjobb. Ezt a két videó közé vágom be, úgyhogy majd kommentekbe kérem. A hétvégén majd felmegyünk a hegyekbe, mert érzem mindenféle gond van most a fejembe. Akkor ejtőzünk a kertbe minden délelőtt, az a jó, ami jó, nem is kell már ennél több.